foliage is beautiful, but it can create slippery driving conditions. Azt mindenki jól tudja, hogy a nedves aszfalt csúszik. De nézzünk két kevésbé ismert másik példát. A gyakorlottabb városi bringások és motorosok pontosan jól tudják, hogy az út szélén összegyűlt falevelek csúszni fognak. Ugyanis a falevelek között megáll a víz, nem fog elpárologni, és a levelek egymás között úgy csúsznak, mint a takony. Szépen látszódik, hogy fékezek, és így csúszik a gumi. Csúszik. Na most akkor megmondtad, jó nagy szar vagyok, te meg még mindig ezt a szart hallgatod. A másik ilyen helyzetet tavaly ismertem fel a Lánchídon, amikor Pestről Budára jöttem. A körforgalomhoz érve az utolsó néhány méteren megelőztem az előttem haladó buszt. A körforgalom előtt lefékeztem, Itt. és azt vettem észre, hogy az első kerekem elkezd csúszni. Csak utólag raktam össze a képet, az történt ugyanis, hogy télen az utakat fölszórják kaviccsal, hogy kevésbé csúszanak. Ezek a kavicsok szép lassan kisodródnak az út szélére, és pontosan úgy fognak működni, mint a vizes falevelek. A szabadok látjak a hóból, bro, én meg eltolom, mint a hógot.